Sziasztok! Pufi és Nyufi kalandjai folytatódnak Tossa de Mar. Itt vagyunk ebbe a csodás tengerparti spanyol kisvárosba. Korán reggel érkeztünk, hogy megnézhessük a napfelkeltét, és az egész napot itt töltjük. Most még egy kicsit hűvös van, ezért van rajtam a sapka, és fúj a szél, de reméljük hamarosan sokkal jobb idő lesz. Tartsatok velünk! Tossa de Mar, sokaknak ismerős lehet ez a spanyol kisváros, még a fapados repülőjáratok megjelenése előtt sok utazási iroda szervezett ide buszos utakat. Nem véletlenül választották ezt a helyet. Egy nyugodt, csendes kisváros, közel van a francia határhoz, és van sziklás és homokos tengerpartja is. Igazán lenyűgöző hely. I could tell right from the start that sweeter one so hard to come across. There is more than meets the eye. Heart like yours is rare to find. Hatalmas a szél, nem tudom, mit fogtok hallani belőle, előről is elnézést a hangminőségért. Ahogy láthatjátok, ez a strand teljesen üres most, egyrészt a téli szezon miatt, másrészt pedig a vírus mizéria miatt, de reméljük, hogy idén nyáron újra tele lehet majd pancsoló turistákkal. Someone else's king will be my loss. A város fő nevezetessége az Óváros, amely 1951-ben vált híressé, amikor is itt forgattak egy filmet. Pandora és a repülő holland címmel, Ava Gardner főszereplésével. A film annyira tetszett az embereknek, hogy tömegesen elkezdtek közölni ide a turisták, és nem csak a turistákat nyűgözött le a gyönyörű színésznő, hanem Frank Sinatra is őrülten beleszeretett a hölgybe. A hölgynek itt található egy szobra, fenn a vár tetején, megyünk és megnézzük. Those things that make you smile, dancing barefoot in the dark. If only I had strength to change your mind. Well, for what you need, you will not see. Choose your words before you speak. Oh, can you see that? Oh, you've got to stop. Oh, no, save yourself. Oh, you save yourself. Let's go on and save yourself for someone else. Yes, darling, save yourself. Oh, you save yourself. Let's go on and save yourself for someone else. Oh, don't give in to that feeling. Oh, yeah, darkness is fading. Oh, you should be saving for someone else. Tell your secrets to the night. You do yours and I do mine. So we won't have to keep them all inside. Az óvárosból kilépve hangulatos kis utcácskákon sétálhatunk végig. Nézzük meg, milyenek is.
And if the terrors of the night come creeping into your days and the world comes. Valószínű nektek is feltűnt, hogy még fenn van a karácsonyi dekoráció, ugyanis január eleje van, még égnek a fények, de ahogy látszik is, nagyon sok minden zárva van. Egyrészt a téli szezon miatt, másrészt pedig emiatt a vírus miatt. Rengeteg bolt, üzlet, kávézó, aminek nyitva kéne lennie, most mind zárva van. Gathers around the light. Január lévén a maximum hőmérséklet napközben is csak 15 fok, mondhatnánk azt is, nincs az a banánélelő meleg. Viszont mandarinnak ez is elég. Roskadásig! If there is a light we can always see, if there is a world we can always be, if there is a dark that we shouldn't doubt, and there is a light, don't let it go out, 'cause this is a song for someone like me. I know the world is done, but you don't have to be. I've got a question for the child in you before it leaves. Are you tough enough to be kind? Do you know your heart has its own mind? Darkness gathers around the lights. Hold on, hold on. There is a light we can always see. If there is a world we can always be. If there is a dark that we shouldn't doubt, and there is a light, don't let it go out. And this is a song for someone. This is a song